kényes a hozzáállásom az autoriter dolgokhoz. Édesapám elég autoriter személyiség volt, és azt mondjuk néha nehezen viseltem. Igaza volt, csak így, mivel nem értettem, ezért nagyon nehéz volt vele azonosulni. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Gábor vagyok, 44 éves. Nagyon jó mozgalmas gyerekkorom volt. Egy városnak a szélén, falusias környezetben nőttem föl. Mindig be voltunk vonva mindenféle házi munkába, és ezt is nagyon élveztük, ott sündörögni állandóan édesanyám mellett, amikor főzött, édesapám mellett, amikor valamit szerelt. Ahogy az időben haladtunk előre, egyre nagyobb kalandokban volt részem, így saját magunk haverokkal elbicikliztünk a közeli tóhoz, az erdőbe, és ezek a csavargások, ezek nagyon meghatározóak voltak. Kicsit aktív gyerek voltam, de viszonylag jól kezelhető. Pedagógusként indítottam az egész pályámat, nagyon szerettem volna tanár lenni. Talán úgy tudnám ezt megfogni egyszerűen, hogy a társadalom iránti felelősségérzet, hogy valamit átadni abból, amit én kaptam a jövő nemzedéknek. Alapvetően a szoros emberi kapcsolatokban működik jól bárminek az átadása, a kultúrának az átadása, az intelligencia átadása, és a legszorosabb emberi kapcsolatok a családban vannak. A megismerkedésünk után viszonylag hamar összeköltöztünk. Egyszerűen nem volt kérdés, hogy ez a dolog passzol, ezen nagyon csodálkoztam is. Minden passzolt, összeköltöztünk, akkor félbe voltam, még mindig félbe vagyok, most már félbe vagyunk, egy családi háznak a felújításával. Ebbe nagyon szorgalmasan bekapcsolódott a párom is, és egyre jöttek a közös projektek egymás után. Közösen csináltuk meg a két kezünkkel a teljes tetőteret a házban, és mindent, amit szakember nélkül meg lehet csinálni, azt ketten csinálunk. Beletanulunk a dologba. Tavaly megkértem a kezét, és idén meg össze is házasodtunk, illetve bejegyzett élettársi kapcsolatot kötöttünk, aminek nagyon pozitív visszhangja volt, még abban a kis közösségben is, amiben élünk. Nagyjából 60-an laknak ezen a kis településen, és mindenki szeret minket, mindenki örül nekünk, a boldogságunknak. Még mielőtt jöttek ezek a változások, a szigorítások, már akkor nagyon erős volt bennem a vágy, hogy én mindenképpen szülő akarok lenni, és már
nagyon régóta, hát lassan szerintem 6-7 éve folyamatosan tudatosan készülök arra, hogy egy megfelelő hátteret teremtsek ahhoz, hogy majd apa lehessek. Egy kicsit hideg zuhanyként ért ez a szigorítása a szabályoknak. Nehéz volt szembesülni azzal, hogy ez nehéz lesz, vagy akár lehetetlen is. Alapvetően is volt a családunkban egy kis szkepticizmus, hogy ez megvalósítható. Nagyon nem szokványos, különösen falusi környezetben így elképzelhetetlen, hogy ez így működik. Ilyet még nem láttak soha. Igazából a családdal nem beszélünk erről. Magunk között is nehéz beszélni erről. Volt egy időszak, amikor ez kicsit hátrébb szorult. Most egyelőre megbeszéltük, hogy a háznak a felújítása kell, hogy legyen az első prioritás. Elnapoltuk ezt a témát, miután befejezzük a felújítást, és ideális környezetet teremtünk ahhoz, hogy egy családot tudjunk ott alapítani. Nagyobb energiánk lesz arra, hogy ez ezzel kapcsolatos negatív érzéseket valahogy helyre rakjuk saját magunkban. De gyerekszobát építettek. Azt a kijelölve lett? Bocsi. Kérhetek egy kis vizet? Köszönöm. A hülye meghatódásom. Már amikor kinéztem azt vagy fölvetődött az ötlete annak, hogy megveszem azt a nagyjából romos állapotban lévő családi házat, már akkor megfogalmazódott bennem, hogy lesz gyerekszoba, és hogy hol lesz a gyerekszoba, és milyen lesz. Tulajdonképpen az volt az elsők között ott volt a gondolat, hogy annak hogy kell kinéznie. Minek örültem volna én leginkább gyerekkoromban, hol éreztem volna magam maximálisan jól. És a nagy extrája ennek a gyerekszobának a tetőnek a legcsúcsában egy kis létrával megmászható kis kuckó, gyakorlatilag egy plusz harmadik emeleti kis galéria, ami egy ilyen saját kis birodalom lehet egy gyereknek. Nem tudom, hogy a türelmet azt lehet-e tanulni. Valószínű türelmességre és higgadtságra sokkal jobb példa lenne a férjem, mint én. A gyereknek a saját szintjén kell értelmesen kommunikálni a gyerekkel. Akár egy 2 éves gyerekkel, akár egy 12 éves gyerekkel meg kell találni a saját szintjének megfelelő kommunikációt, és meglepően értelmesek a gyerekek, meglepően nagy, bonyolult dolgokat meg tudnak érteni, hogyha a saját szókincsükkel, a saját értelmi szintjüknek megfelelően kommunikálja vele az ember. Egy jó apa szerintem ezt föl tudja ismerni, és tudja kezelni a helyzeteket. Igyekeznék minél következetesebb lenni. A szigornál szerintem sokkal fontosabb a következetesség. Itt tudjuk azt a szociális hálót átadni a gyereknek, itt Magyarországon, a saját kis közösségünkben, amit szeretnénk. Mi idevalók vagyunk, és ezt kell továbbadnunk. Külföldön ez nagyon nehéz lenne. Itthon valami csoda folytán
valami fölépül az itteni emberekben, ami aztán kincset ér a későbbiekben, ami egy biztos gyökeret jelent a gyereknek. És a nyelv, az is. A nyelvnek a finomságai, Babics Mihály, nagy személyes kedvencem, Nemes Nagy Ágnes. De úgy alapból ez egész magyar költészet. Szabad azt kimondani, hogy aktivizmus? Titokban aktivista vagyok, így a lelkem mélyén, és szeretném, ha a helyzet megváltozna. Szeretném, ha értelmes mederbe kerülnének ezek a dolgok, és úgy gondolom, hogy amit meg tudok tenni, azt meg is kell tennem ezért. És ezt én tudom vállalni, és így meg is teszem.